kezdhetünk is. Hazafelé. Megyek hazafelé, ősanyám bronzos színe elé, vissza Indiába, őshazám elé. Sáfrány szárit öltök, kenyeret koldulok, cserébe igazat mondok. Megyek hazafelé, szitárok békéje felé, apám kvazár fénye mellé. Homlokomra a békejelét festem, föld búgása csendesedjen. Megyek hazafelé, vérem testem fölé, húsom kapuőrző keruboknak, nevem srangom dögevő madaraknak. Hazafelé, hazafelé, hazafelé. Na. Na, ezt most jól megkaptátok. Ez jelentette. Ezt most jól megkaptátok meg. Kunhegyesi Ferótól. Meg. Hokedli Stúdió 2019 33, hogyha jól számolom. Feró másodszorra vagy itt. Lecsám csogni rágó. Kell igazából, de majd megfogjuk. Akkor marad csendbe. Sziasztok. Van csúcsi. Van csúcsi, lehet csámcsogni. Persze. Ez így egy vers is lehetne tőlem, nem? Gyönyörű. Hogyha rímelne. Gyanázod. Ferókám, nagyon nagy szeretettel köszöntelek itt, és köszönöm, hogy eljöttél másodszor, és amikor én promóztalak téged a Facebookon, amit te nem nézel, akkor azt írtam, hogy annyira kimeríthetetlenül sokoldalú vagy, hogy nem csak kétszer, hanem hogy 12-szer meghívnának, akkor is más dolgokat tudnám. Nagyon nagy manus vagyok, így van. Tudom. Na, az vagy különben. Ja, tudom. Nagy is. Nagy. Verseket is írsz. Persze. Persze. Most mi sem természetes. Mindenkinek kellene tudni verseket írni amúgy? Persze, hát mindenki tud. Tényleg? Persze. Csinálni kell, ennyi az egész. És ezt meg kell tanulni, vagy nem lett volna szabad elfelejteni? Úgy, ahogy mondod, utóbbi. Tehát azt gondolom, tehát én nem tudom, hogy kell verseket írni. Tehát nem is tudok beszélni róla. Tehát nyilván... Kár, mert ezért vagy itt. Hát így jön belőlem, ömlik, hát a vers beszél magáról, tehát maga helyettem. Szóval azt gondolom, hogy a vers a emberi nyelvnek egy olyan ünnepélyes dísze, amikor így összefoglalod a szavakat. Eszenciája. Így van. Tehát a emberi hétköznapi nyelv az nyilván nem alkalmas arra teljesen, hogy te vissza tud adni azokat a érzéseket, gondolatokat, ami benned vannak. Tehát az emberben sokkal több, sokkal színesebb a érzelmi paletta, mint az emberi nyelv. De azt lehet, hogy akármilyen szókincs az embernek, nem tudod visszaadni, csak annak valami ócska leképződését. Aztán vannak a versek, amiben így össze tudod gyúrni ezt a történetet, ami így benned van. És akkor miért nem azzal foglalkozunk, hogy mondjuk ezeket az eszenciákat, vagy ezeket a mély érzéseket előhozzuk magunkkal, miért azzal foglalkozunk, hogy a sárga csekket befizessük? Hát egyébként versekben kéne beszélni egymással. Mennyire jó lenne, hát, nem? Nagyon durva, persze. Meg lehetne csinálni.